Tisztelettel köszöntöm Kis-Újszállás város önkormányzatának képviselőtestületét a mai soron következő ülésünkön, melynek összehívására a testület szervezet és működési szabályzata alapján került sor. Külön köszöntöm ez évi 5. képviselőtestületi tanácskozásunkon a napirenden szereplő előterjesztésekhez meghívott vendégeket, a polgármesteri hivatal munkatársait, az érdeklődő jelenlévőket és a tévé kisújadását néző lakosságot. Kérem képviselőtársaimat, hogy jelenlétüket pultjuk bekapcsolásával jelezzék. Köszönöm, megállapítom, hogy a képviselőtestület tagjai közül jelen van 8 fő, amely 66,67%-os jelenlétet takar. Megállapítom, hogy a képviselőtestület a mai ülésen is határozatképes. Gönczi Károly és Szarvák Márton képviselőurak előre jelezték távolmaradásukat, késésüket pedig Juhász Attila és Tatár Zoltán képviselőurak. Mai nyilvános ülésünket megnyitom, a testület megkezdi munkáját. Bejelentem, hogy a mai ülésünkről készülő jegyzőkönyveket Marjainé Bogdán Erzsébet titkársági ügyintéző vezeti. Tisztelt képviselőtestület, javaslatot teszek a mai ülés kiküldött meghívó szerinti napirendjére. Egyben tájékoztatom képviselőtársaimat, hogy korábban kiküldött, illetve most készhez kapott anyagok közül később került kiküldést a nyilvános 2. sorszámú bizottság átruházott hatáskörben hozott döntéséről szóló tájékoztató. A nyilvános 17. sorszámú 2 önkormányzati ülés között történt fontosabb eseményekről szóló tájékoztató. A zárt 19-es sorszámú köztet használat megtiltásának lehetőségére című előterjesztés, valamint 2 melléklet, illetve módosított melléklet, a nyilvános 6-os és a nyilvános 16-os sorszámú előterjesztésekhez. Kérdezem, kíván-e valaki módosító javaslat indítványozásával élni? Amennyiben nem, kérem, fogadjuk el a mai ülésünk napirendjét. Kérem a szavazás indítását. Köszönöm, megállapítom, hogy egyhangú szavazással fogadtuk el mai képviselőtestület ülés napirendjét. Tisztelt képviselőtestület, beszámoló következik a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. Előterjesztő Kecs István polgármester és dr. Szél András aljegyző. Kérem képviselőtársaimat, hogy amennyiben észrevételük, véleményük van a beszámolóval kapcsolatosan, jelezzék. Amennyiben ilyen nincs, kérem, hogy fogadjuk el a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról szóló beszámoló elfogadásáról szóló határozati javaslatot. Kérem, szavazzunk. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igen szavazattal fogadtuk el határozatunkat. Tisztelt képviselőtestület, tájékoztató következik a bizottság átruházott hatáskörben hozott döntéséről. Előterjesztő Tuka Antal bizottsági elnök. Megkérem elnök urat, ismertesse a Humán Erőforrás Bizottság döntését. Tisztelt polgármester úr, képviselőtestület, tisztelt jelenlévők! Bizottságunk több bizottsági határozatot hozott. Az egyikben a benyújtott és elbírált nyári táborok támogatásával kapcsolatos döntésünket meghoztuk. Így az önkormányzat költségvetését figyelembe véve a rendelkezésünkre álló 500 000 forintos támogatási összeget teljes egészében bizottságunk megítélte a nyári táborok támogatására, melyre 13 pályázat érkezett. Köszönjük szépen a pályázók munkáját, és azt szeretnénk, hogyha mindegyik nyári táboros pályázat, ami elbírálásra került és támogatásban részesül, akkor a nyári időszakban valósuljon is meg. Következő döntésünk a 44/2024-29-i bizottsági határozatunk,
ami egy szociális alapú lakásbérleti szerződés meghosszabbításával foglalkozik. Így a Kígyó utca 67 szám földszint 2-es ajtó alatti egyszobás komfort nélküli bérlakás szociális alapon történő meghosszabbítását egy év meghatározott időtartamra az adott személy részére engedélyezi a bizottságunk, és így reméljük, hogy ha a képviselőtestület is így dönt, akkor ezeknek a döntéseknek a végeredménye is majd teljesülhet. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Tisztelt képviselőtestület, elnök úrral együtt várjuk a kérdéseket. Amennyiben erre igény nincs, kérem, véleményezzük az átruházott hatáskörben hozott döntéseit a Humán Erőforrás Bizottságnak. Tisztelt képviselőtestület, elnök úrral egyeztetve a javaslatát, már akkor szembetűnő volt, hogy a 13 pályázónak több, mint a fele, egészen pontosan 7 pályázat egy intézményből érkezett, ami nyilvánvalóan üdvözítő, és bízunk benne, hogy valamennyi tábort meg tudják ebben az intézményben szervezni, de ugyanakkor aggodalomra adhatok ott, hogy lesz-e annyi gyermek, annyi jelentkező, mert már többször jártunk úgy, és érdekes mód, hogy ugyanabból az irányból jöttek ezek a pályázatok, amelyeket nem tudtak megszervezni sem, nemhogy megvalósítani, és lemondtak a pályázati összegről, ami pénzügyi osztályvezető asszony most éppen rám nézett. Felfoghatjuk úgy is, hogy örömmel értesülünk arról, hogyha egy-egy ilyen összeget visszaadnak a önkormányzat költségvetésének, de mindig igyekszünk valaki másnak odaadni, és ezt az összeget felhasználni. Tehát szurkolunk is egyben, de azt is meg kell fogalmazni, hogy aggódunk azért, hogy valamennyi tábor megvalósul, mert most egyelőre a többiek esélyét és támogatási lehetőségét rontja az, hogy egy kisebb intézményből 7 tábort kívánnak megszervezni, ezért 7 pályázatot adnak le. Én azt gondolom, hogy föl kell majd készülnünk, bár nem tudom, hogy mikor, májusban meg júniusban lesz még olyan ülés, mert erről viszont a képviselőtestület dönt majd, nem a bizottság, hogy a visszamaradt, visszaadott, fel nem használt keretet újraosztva tudjunk más táboroknak, más intézményeknek további támogatási lehetőséget biztosítani. Köszönöm szépen, ennyit kívántam elmondani, és kérem, hogy aki egyetért a Humán Erőforrás Bizottság döntéseivel, az a tájékoztatót egy igen gomb megnyomásával fogadja el. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igen szavazattal egyhangú döntést hoztunk. Tisztelt képviselőtestület, tájékoztató következik a polgármester átruházott hatáskörben hozott döntéseiről. Előterjesztő a polgármester. Várom képviselőtársaim észrevételeit. Amennyiben erre igény nincs, kérem, hogy ezt a tájékoztatót is vegyük tudomásul. Kérem, szavazzunk. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igennel hoztuk meg egyhangú döntésünket. Tisztelt képviselőtestület, tájékoztató következik a jegyző átruházott hatáskörben hozott döntéseiről. Előterjesztő dr. Szél András aljegyző. Aljegyző úr nem kívánja szóban kiegészíteni az írásos anyagot, így várjuk a hozzászólásokat.
Amennyiben nincs erre igény, kérem, hogy a jegyző átruházott hatáskörbe hozott döntéseiről szóló tájékoztatót vegyük tudomásul. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igen szavazattal vettük tudomásul a tájékoztatót. Tisztelt képviselőtestület, előterjesztés következik a szociális célú tűzifa juttatásáról szóló önkormányzati rendelet megalkotásáról. Előterjesztő a polgármester, az előterjesztés véleményezte a Humán Erőforrás Bizottság, valamint a Pénzügyi és Gazdálkodási Bizottság, de mivel az előterjesztés érintőlegesen a VGN Kft.-t is érinti, ezért a Kft. Felügyelőbizottsága is tárgyalta ezt az előterjesztést. Tisztelt képviselőtestület, megkérem a jegyző urat, hogy röviden foglalja össze ennek az előterjesztésnek a előzményeit, lényegét, mert hogy elég sok javaslat érkezett hozzá. Köszönöm a szót, polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, hogy ez a fa mennyiség az a fa mennyiség, amiben októberben döntött a képviselőtestület az M4-es gyorsforgalmi út megvalósításával kapcsolatosan kivágott fákkal kapcsolatban. A nemzeti vagyonkezelőtől igényelte a testület a ingyenes tulajdonba adását ennek a fa mennyiségnek, ami 200 erdei köbméter fa mennyiségről van szó. A ügyintézés áprilisra jutott el odáig, hogy birtokba vette az önkormányzat a fát, és jelenleg a beszállítása is megtörtént ennek a fának. A célját is ugye meg kellett határozni a fa tulajdonba vételének, ez pedig ugye szociális tűzifa kiosztására kérte az önkormányzat az állami vagyon ingyenes tulajdonba adását. Ezzel kapcsolatosan készült egy rendelet tervezet, ami úgy szól, hogy maximum 10 mázsa fa kerül kiosztásra a igénylők számára. Van egy bizonyos kör, aki előny szempontokat kapott a rendeletbe, ezek az különböző ellátásokban részesülők, a gyermeket nevelők, a nyugdíjasok, az egyedülállók, és ezen kívül egy jövedelem határt szabtunk meg a fa kiosztásának tekintetébe. Ha maximum 10 mázsa fát osztunk ki, számolva azzal, hogy minden leírás szerint ezek tölgyfa, egyébként kemény fa tölgyfáról van szó, egy éves száradás után egy erdei köbméter beslésünk szerint, meg a leírtak szerint, ez kb. 8 mázsának felel meg, tehát ez 1600 mázsa fáról van szó. Tehát ha 10 mázsát adunk minden családnak maximálisan, akkor 160 család részesülhet támogatásba. A rendelet tervezet azt is leírja, hogy a átruházott hatáskörben a jegyző az, aki minden egyes esetben egyedi határozattal dönt arról, hogy a meglévő feltételek alapján ki az, aki jogosult erre a fa mennyiségre. Az is benne van a rendeletben természetesen, ha elfogy ez a fa mennyiség, az visszautasítási ok, tehát egy bizonyos sorrendet is fel kell állítani majd a kérelmezők között. Egy határozatban arra is a jegyző kap fel átruházott hatáskört, hogy a részletszabályokat kidolgozza a faosztása tekintetében. Mi úgy képzeltük itt a faosztását, hogy május hónapban lehet a kérelmeket benyújtani, és ha és ezek alapján, tehát május 2-től 31-ig, ez alapján megszületne a döntés június 30-áig a fáról. Humán Erőforrás Bizottság tárgyalta a rendelettervezetet, ők a rendelettervezetet a javasolt formában elfogadták. Pénzügyi Bizottság két módosító javaslattal élt. Az egyik tekintetében azt kérték, hogy mivel a fűtési szezon ugye később kezdődik, szeptember 30-e után történjen meg
a fának a kiosztása, tehát június 30-ig dönt a jegyző, de a fa kiosztása csak szeptember 30-a után történjen meg. A másik kérés pedig ugye azzal kapcsolatos, hogy ezek a fák két méteres rönkökben találhatók most, mert ez az ideális szállítási méret, tehát két méteres, ezek az átmérőjük pedig 8 cm-től 80 cm-ig becslésem szerint, vagy ahogy én láttam, található meg, tehát és ennek a felvágásáról ugye gondoskodni szeretne az önkormányzat, és ezzel kapcsolatban volt a pénzügyi bizottságnak egy olyan javaslata, hogy aki két méteres rönkökben elviszi a fát, az kapjon több támogatást, tehát mondjuk egy, a rendelt tervezetben az szerepel, hogy két mázsával több fát kapjon. Ez körülbelül az ára egyébként a felvágásának ennek a fának. Ugye a 200 erdei köbméter felvágása 5000 forint plusz áfa köbméterenként, ez 1 millió 250 ezer forintot jelentene. Ez azt jelenteni, hogy felgurigáznák a fát, tehát 30-35 cm-esekre vágnák fel ezt a fát. Ehhez a javaslathoz átgondolva a gyakorlati megvalósítását, ugye ezt rakodógéppel hozták ide ezeket a fákat, tehát kézi erővel mozgatni igen nehéz. Nyilván a kisebbeket igen, de azt nem tudjuk megmondani, hogy hányan fogják ezt vállalni. Tehát kézi erővel mozgatni ezek a fákat nem egyszerű. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy szerettem volna mondani. Köszönöm szépen a szóbeli kiegészítést, és kérem, hallgassuk meg a már részben ismertetett bizottsági véleményeket. A Humán Erőforrás Bizottság részéről Tuka Antal elnök úrnak adom meg a szót. Polgármester úr, képviselőtestület, tisztelt jelenlévők! A bizottságunk határozata, mint elhangzott a jegyző úrtól, a rendelet tervezetet érintően előterjesztés szerinti formában elfogadásra javasoljuk a képviselőtestületnek, a határozati javaslat mellékletét pedig előterjesztés szerinti tartalommal javasoljuk elfogadni. És a másik döntésünk pedig az önkormányzati rendelethez kapcsolódó részletszabályoknak a kidolgozásával foglalkozó döntésünk, amiben a határozati javaslatot előterjesztés szerinti formában elfogadásra javasoljuk a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen. A Pénzügyi és Gazdálkodási Bizottság döntéseit Molnár Imre elnök úr ismerteti. Köszönöm, polgármester, tisztelt képviselőtestület. Bizottságunk hosszasan tárgyalta az előterjesztést, és mint elhangzott a jegyző részéről, két javaslatot elfogadott a tárgyban. Azt felolvasnám, amennyiben a támogatott gondoskodik a számára juttatott őzifa felvágás nélküli felrakodásáról és elszállításáról, a támogatás mértéke két mázsafával növekszik, és ebben az esetben meghaladja ugye a 10 mázsát. Ez volt az egyik módosításunk, a másik módosítás, hogy a határozat alapján a fa kiosztása 2024. szeptember 30-át követően kezdődik, és ezzel így együtt elfogadtuk a rendelettervezetünket, a határozatot, illetve elfogadtuk a másik határozatot is, a szociális célú tűzifa juttatásáról szóló önkormányzati rendelethez kapcsolódó részletszabályok kidolgozásáról szóló határozatot is egyhangban elfogadta a bizottság. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szepes Jenő elnök úr beszámol a Végen Kft. Felügyelő bizottsági ülésén elhangzottakról. Bocsánat. Köszönöm szépen, megvártam, míg előttem hozzám szóló kikapcsolta a mikrofonját. Tisztelt képviselőtestület, tisztelt polgármester úr, felügyelőbizottság is tárgyalta, és hasonlóképpen döntött. Ott volt egy olyan módosító javaslat, hogy megköszönjük a autópálya kivitelő szégnek ingyenes felajánlását a rászorult családoknak, viszont a kiosztást szeptember hónapban javasoljuk, hogy megtörténjen.
nehogy addig esetleg a fűtési idény előtt máshová kerüljön ez a fa. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, a szó a kérdéseké. Amennyiben kérdés nincs, kérem, véleményezzük az előterjesztést. Tisztelt képviselőtestület, részt vettem a bizottság üléseken, amelyeken elhangzottak ezek a módosító indítványok, és folyamatosan azon gondolkoztam, hogy vajon a bizottságok tagjai tisztában vannak-e azzal, hogy sem a polgármesteri hivatalban, sem az önkormányzatnál nincs apparátus, aki ezeket a feladatokat végrehajtsa. Ugyanúgy nincs a városgazdálkodási Kft., non-profit Kft.-nél sincs olyan szabad munkaerő, akikkel ezeket végre lehet hajtani, hogy éppen hány mázsát kap meg, milyen hosszú, meg az a személy, meg mivel viszi el. Tehát ez komoly feladatot igényel. Nagyon érdekesen hangzott ez az ingyenes fa, köszönjük szépen, hogy megkaptuk, de mire ide szállítjuk, feldaraboljuk, mire biztosítjuk a megfelelő humán erőforrást a fák kiosztására, mire a megfelelő osztály begyűjti a kérelmeket, tehát ez egy óriási munka. Én azt gondolom, hogy ezt alaposabban végig kellene gondolni. Azt is végig kellene gondolni, látva ezt a faanyagot, kiváló minőségű száraz tölgyfáról van szó, szinte luxus ezt kiosztani tüzelőanyagnak, de ha csak annyit csinálunk, hogy a közepéből kihasítunk egy-egy 4-5 cm palló szélességű anyagot, azzal is óriásit nyerünk. 2 méteresek a fák, ha másra nem gondolunk, azok a padok, amiken ülünk, és a lakosság nagy előszeretettel átfesti, földarabolja, fölhasználja, stb. Ezeknek a cseréje is több 100 000 forintba kerül évente. Tehát 185 cm-esek ezek a padok. Tehát a két végéből szükséges és arányos mennyiséget levágjuk akkor. Tehát nagyon sok mindenre föl lehetne használni, a más nem, csak tényleg az a közepét, főleg úgy, hogy jegyző úr figyelmeztetett arra, hogy nem erre kértük. Persze, tisztában vagyok vele, csak most látjuk a fa a mennyiséget. Vajon a 8 cm-esből adunk-e majd plusz 2 mázsát annak, aki elviszi egybe? Nyilván azt el tudja vinni, vagy a 80 cm-esből. Tehát nagyon sok kérdés felvetődik, éppen ezért én azt gondolom, hogy át kellene ezt alaposabban gondolnunk, és talán nem Isten elleni vétek, ha most veszünk ki ebből a faanyagból, és próbálunk értékesíteni, mert ez az ingyenes fa lassan annyiba kerül, mint a tűzifa, akik megrendelik annak köbméterét, mázsáját, bármilyen mértékegységbe gondolkodhatunk. Tehát én azt javaslom, ennyi különböző vélemény és javaslat után, hogy nem késünk el vele, főleg ha esetleg szeptember 30 után osztjuk ki ezeket a fákat, mert nem bírálva vagy támadva egyetlen egy jogos felhasználót sem, ugye szociális tűzifát minden évben osztunk, nem is kis mennyiségben, és tudjuk, hogy mikor használják föl. Mi ezt nyáron kiosztjuk, biztos, hogy ebből felszorozva körülbelül 150 ezer forint értékű faanyagot kapna minden család. Hát azok a családok, akik tényleg rászorulók, azok nem fognak a térre gondolni, hanem arra fognak gondolni, hogy ebből pénzt csináljanak. Magyarul hamarabb értékesíteni fogják. Elhangzott az is, hogy írjon alá egy nyilatkozatot, hogy csak erre fogja felhasználni. Mosolyogva aláírja, majd utána még nagyobb örömmel eladja. Tehát ezt nem tudjuk ellenőrizni.
azt javaslom, hogy gondoljuk át alaposabban, nem kiésünk el akkor sem, ha a májusi soron következő ülésen fogunk dönteni, de tűzzük ismét napirendre ezt az előterjesztést, és nem a rendelettervezet, vagy nem annak szellemisége miatt, hanem azért, hogy megvizsgáljuk azokat a körülményeket, amelyek megkönnyítik ennek a faanyagnak a kiosztását. Tényleg arról nem is beszélve, hogy lesznek olyan igénylők, akik még ahhoz sem éreznek magukban erőt, hogy bekészítse magának a fát a kályhába majd akkor, amikor szükséges. Tehát nagyon sokféle igénylő lesz. A felmérés azt gondolom, hogy elkezdődhet már hamarabb. Egy hónap múlva még tisztában fogjuk látni azt, hogy milyen igények futnak be, és kik részéről. Talán akkor könnyebb lesz ezt a rendeletet megalkotni és a határozatot elfogadni. Köszönöm szépen, és átadom a szót. Megkérdeztem a jegyző urat, hogy haragszik-e rám, hogy a saját előterjesztésemet így keresztbe vertem, de az az igazság, hogy korai lenne most ebben döntenünk, főleg akkor, hogyha a szeptember 30 után fogjuk kiosztani a fát, járjuk alaposabban körül. Tisztelt képviselőtestület, az utolsó módosító indítvány a most általam elmondottak volt, tehát aki támogatja, hogy az előterjesztést vegyük le, most napirendről, illetve nem levesszük napirendről, mert tárgyaltuk, hanem ismételten tárgyaljuk a májusi soron következő testületülésen. Kérem, hogy az igen gomb megnyomásával szavazzon. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igen szavazattal egyhangú döntést hoztunk. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, előterjesztés következik az önkormányzati tulajdonú lakások és helyiségek bérletére, valamint az elidegenítésükre vonatkozó egyes szabályokról szóló 18/2012 4. hó 25 számú önkormányzati rendelet módosítására. Előterjesztő a polgármester, az előterjesztés véleményezte a Humán Erőforrás Bizottság, valamint a Pénzügyi és Gazdálkodási Bizottság, de szeretném itt is megtoldani a véleményező bizottságokat a VGN Kft. Felügyelő bizottságával. Tisztelt képviselőtestület, én azt kérjem, hogy hangozzanak el a bizottsági vélemények, itt sincs teljes konszenzus, és próbáljuk meg a legjobb döntést ezután meghozni. Tehát következzen a Humán Erőforrás Bizottság döntései. Tóka Antal elnök úr, a szó. Tisztelt képviselőtestület, tisztelt jelenlévők! A bizottságunk a rendelet módosításáról szóló határozati javaslatot előterjesztés szerinti formában elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek, és a mellékletet pedig előterjesztés szerinti tartalommal javasolja elfogadni. Köszönöm szépen! A Pénzügyi és Gazdálkodási Bizottság döntéseit Molnár Imre elnök úr ismerteti. Köszönöm, polgármester, tisztelt képviselőtestület. A bizottság itt is hozott javaslat miatt más döntést hozott, mint az eredeti anyagban van. Tehát a bérletidíj emelésének mértékéről szóló határozatban az előterjesztésben meghatározott 10%-ról 17,6%-ban javasolja meghatározni a képviselőtestületnek az emelést, és a másik határozatot viszont előterjesztés szerinti formában elfogadtuk, annak mellékletével együtt. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! A Városgazdálkodási Nonprofit Kft. Felügyelőbizottságának döntését Szepesi Jenő elnök úr ismerteti.
Köszönöm, polgármester úr, tisztelt képviselőtestület. A kisúszási vállalatok gazdálkodási non-profit KFT felügyelőbizottsága javasolja az önkormányzati tulajdonú lakások és helyiségek béleti díjának 17,6%-os mértékű emelését, és megköszönöm a igazgatónak a pénzügyi bizottság után küldött, és remélem mindenki megkapta a lakások béleti díjának a tájékoztatását, amiben látható, hogy mennyi ez a 17,6%, és későbbiekben is érdemes lesz tudomásul venni, vagy legalábbis elfogadni, hogy a minden évben a aktuális százalékos emelést, amit kiadnak országosan, azt mindig fogadjuk el, mert ne vigyük a KFT-nket esetleg mínusz eredménybe, hogy most nem akarok mellette beszélgetni, de majd a hozzászólásnál el fogom mondani. Köszönöm szépen, csak ezt így. Bizottság határozatot kértük, majd a vélemények között a saját véleményét elmondhatja. Köszönöm. Tisztelt képviselőtestület, a szó a kérdéseké. Amennyiben kérdés nincs, kérem véleményezzük az előterjesztést. Tisztelt képviselőtestület, kapott egy kis bátorítást Szepes Jenő, képviselő úr, megadom a szót. Még egyszer nem kell elmondani. Nem. Köszönöm szépen, polgármester úr, és akkor itt ragadom meg az alkalmat, hogy igazgatónak megköszönjük a lakbéremelés mértékéről szóló tájékoztató anyagot, és remélem minden képviselő át tudta tanulmányozni, de lényegében egy általános jó állapotú lakásnak a jelenlegi lakbérje még mondjuk 50 négyzetméter, most 21.600 forint, ebből 25.400 forint lesz. Kisújszálláson egy hasonló lakások béleti általában 60-80 vagy 100 ezer forint. Azt nem is kell mondani, hogy egy boiler csere egy 100 literesnél 130 ezer forint, és akkor még nem is beszéltünk a szerelvényekről és a munkadíjról. Ugyanakkor a szintén egy 200 literes boiler csere 200 ezer forint körül van, gáztűzfejcsere egy 3 éves 100 ezer forint, kazán 320 ezer forint, megint annak a szerelése egységei. Tehát lényegében ez a 17,6% nem is fedezi ezeket a költségeket, ha egy lakásnál valamilyen probléma van, és azt a végén KFT-nek helyre kell hozni. Tehát ez évek hosszú során fog megtérülni egy esetlegesen ilyen igénybejelentés, amik a lakók használnak. Én jobban is mondhatnám, hogy nézzük meg felelősség teljesen, hogy akik megkapták ezt a lehetőséget, hogy tényleg megbecsüljék ezen a lakásoknak a használatát és a lehetőségét. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, egyetértve képviselő úr érvelésével, azért van egy másik oldal, a bérlői oldal, és tudjuk, hogy ennek a 115 bérlakásnak milyen bérlői vannak. Mi találkozunk velük minden szerdán, mikor a folyosón, a irodám előtt ide a liftig tart a sor vége, főleg ha megszimatolják, hogy egy-egy önkormányzati lakástalan ki fog örülni, akkor azonnal 20-30-al jelentkeznek érte. Tehát tudjuk, hogy milyen óriási szükség van ezekre a lakásokra, de ismerve ezeknek a bérlőknek az összetételét és lehetőségeit, gondoltuk azt a jegyző úrral, hiszen ez egy közös javaslat, hogy az országos 13,6%-os növekedés, valamint a 17,6%-os 2023 évre vonatkozó infláció ellenére csak 10%-os emelést javaslunk. Ugyanakkor kétségtelen, talán ez nem hangzott el képviselő úr véleményébe, hogy egy 10%-os emelés a lajkeretet egy szűk 3 millió forinttal tudná
emelni, és ezzel segíteni a végén Kft. Karbantartási feladatainak ellátását, viszont egy 17,6%-os már majd 5 millió forintos emelés, tehát tényleg egy jelentős tételről van szó. Itt a kérdés egyetlen egy, lehet csak az, hogy most szociális alapon, szociális megközelítésből megtehetjük-e azt, hogy a 2023-as évre vonatkozó inflációs adatokat figyelembe véve, és most zárójelben megjegyzem, hogy a VGN Kft. Saját hatáskörében az üzlethelyiségek és egyéb helyiségek bérletére vonatkozó bérleti díjat ennyivel már korábban megemelte. Ugye ez elsősorban a vállalkozókat érinti. Tehát a bérlakások esetében is megengedhetjük-e ezt a 17,6%-os emelést? És akkor kérném, hogy erről mondják el képviselőtársaim a véleményüket. Tisztelt képviselőtestület, amennyiben szóra sem érdemes az általam, képviselő úr, az általunk elmondottak, akkor javaslom, hogy döntsünk. Az utolsó javaslat, amely a pénzügyi és gazdálkodási bizottság részéről érkezett, hiszen a febülés megelőzte a pénzügyi bizottságot, és most itt a javaslatok sorrendjében bár ugyanaz, 17,6%-os emelést javasolnak. Kérem, aki ezzel egyetért, jelezze. Köszönöm, megállapítom, hogy 5 igen szavazattal, 1 nem ellenében, 2 tartózkodással. A képviselőtestület elfogadta, hiszen nem minősített többség szükséges ez a döntéshez. Tehát a 17,6%-os emelést behelyettesítve és nyilvánvalóan a rendelet mellékleteit ennek megfelelően módosítva. Kérem, hogy aki a rendelet, az önkormányzati rendelet módosítását elfogadja, jelezze. Köszönöm, megállapítom, hogy 6 igen szavazattal, 2 tartózkodás mellett a képviselőtestület a rendelet módosítását elfogadta. Mit? Ez minősített? Aha. Tehát a rendelet módosítása az nem kellett minősített többség, de a rendelethez igen. Ez azt jelenti, hogy akkor ezt a rendeletet a képviselőtestület nem tudta elfogadni. Viszont így hátráltatjuk, meg megkárosítjuk saját cégünket. Kérdezem a 2 tartózkodó képviselőtől, hogy a 10%-os el tudják-e fogadni. Vagy holnapra összehívok egy rendkívül testületülést. Én sajnálom egyébként, hogy ez valahol egy kampány része, de ha elmondják a véleményüket, nyilván akkor hallja a többi képviselő is, de az, hogy itt mellé szavazunk, hogy ne menjen át egy rendelet, azt már nehezen tudom elfogadni. Holnap május 1 elmarad a felvonulás, délután találkozunk. 72 órán belül összehívhatok egy képviselő testületülést. Kezdhetjük előre a szavazást. Ahhoz kell egy javaslat, ugye? Tisztelt képviselőtestület! Nem feltétlenül ragaszkodva, de mégis az eredeti előterjesztéshez és az eredeti javaslatunkhoz 10%-os emelést javaslok, ha nincs más javaslat. Kérdezem, jelenlévőket van-e más javaslat? Nem, még itt van a... Tessék? Nem, 10. 13,6% az a országos átlag volt.
de még lehet 13,6%-ot is javasolni, akkor biztos, hogy szétszavazzuk. Van-e más javaslat? Szepesi Jenő képviselő kér szót. Köszönöm, polgármester úr. Akkor ha lehet javasolni, akkor legyen a országos átlag a 13,6%, és akkor a kecskei sólokik és a káposzta is megmaradt. Köszönöm szépen. Ha átmegy, akkor igen. De ha nem, akkor holnap tényleg lesz testületülés. És ezt vegyen mindenki fenyegetésnek. Tisztelt képviselőtestület, az utolsó elhangzott módosító indítványt kell megszavaztatnom. Szepesi Jenő képviselő úr az országos lakbérekhez igazítva 13,6%-os növekedést javasol. Kérem, aki támogatja, jelezze. Köszönöm, 8 igen szavazattal fogadtuk el a javaslatot. Ez behelyettesítve kérem szépen a rendelet módosítását elfogadni. Kérem, szavazzunk. Köszönöm, megállapítom, hogy 8 igen szavazattal egyhangú döntést hoztunk. Tisztelt képviselőtestület! Vendégeinkre való tekintettel javaslom, hogy folytassuk ülésünket szünet nélkül. Beszámoló következik a város közbiztonságáról és közrendjéről, a bűnmegelőzés városi helyzetéről. Előterjesztő a polgármester, meghívott dr. Karsai Lajos rendőr alezredes, a karcagi rendőrkapitányság vezetője. Váradi Miklós rendőr alezredes, a kisüsszállási rendőrös parancsnoka, valamint dr. Malicinszki András, a kisüsszállási nagykun polgárőr egyesület elnöke. A beszámolót véleményezte az ügyrend és jogi bizottság. Megkérem meghívott vendégeinket, hogy ott szembe van két pult és lehetőség. Az egyiknél a lábnak nincs helye, de hát ez egy rendőrnek nem okozhat problémát. Kicsit ki kell fordítani ezt. Ja. Van, amikor vallató padnak használjuk. Kérdezem meghívott vendégeinket, hogy kívánják-e szóban kiegészíteni az írásos anyagukat, beszámolójukat. Köszönöm szépen. Kapitányság vezető úrnak megadom a szót. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, külön köszöntöm a televízió nézőket is. Ugye évről évre hagyomány, hogy a karcagi rendőrkapitányság vezetője a település közrendjéről és közbiztonságáról beszámol a képviselőtestületnek. Az írásos anyagot elkészítettük és megküldtük, remélem mindenki megkapta és át tudta tanulmányozni. Nagyon nem szeretném az időt húzni, hiszen azt gondolom, hogy kellően részletes anyag került megküldésre. Talán néhány gondolatot hozzáfűzve a beszámolóhoz. Röviden, több fórumon is elhangzott már, is nyilván a hírekből is lejön, hogy az elmúlt évben, illetve már az idei évben is azért a bűncselekmények száma mind országos, mind pedig ugye vármegyei szinten emelkedő tendenciát mutat. Ennek számos oka van, nyilván mi is pontosan ugyanazokkal az okokkal küzdünk, mint az élet más területén jelentkező nehézségek. Azt viszont ki kell jelentenem, hogy a tavalyi évhez képest kisújszálláson nemhogy emelkedett, hanem lényegesen csökkent a bűncselekményeknek a száma. Bár még az előző években azért voltak olyan évek, amikor kevesebb volt, de azt kell, hogy mondjam, hogy még mindig egy 2010-es évhez képest 72%-kal kevesebb bűncselekmény történik kisújszálláson, és ha képviselőtestület tagjai látták a szemléltető ábrákat, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy kisújszálláson az elmúlt 5 évben egy kiegyensúlyozott szélsőségektől mentes közbiztonsági bűnügyi helyzetről tudok számot adni, és talán külön örvendetes, ami mindig kiemelésre kerül, hogy a közterületen elkövetett bűncselekmények, amelyek ugye leginkább a
nyilvánosság előtt megjelennek, vagy azok eredményei, vagy sértetként, vagy ugye akár a látványban megjelennek, azok az elmúlt 14 év legalacsonyabb számadatait produkálták, hiszen mindössze 32 ilyen esetet regisztráltunk a statisztikában. Kiemelt és súlyos bűncselekmény, mint emberölés, halált okozó testi sértés, gépjárműlopás, rablás az elmúlt évben nem történt, de azért a rablások tekintetében hagyj említsem már meg, hiszen ez azt hiszem, hogy büszkeségre adhat okot, hogy az elmúlt 4 évben nem történt az egész rendőrkapitányság illetékességi területén olyan rablás, amelynek az elkövetőjét a kollégáim ne derítették volna fel. Úgyhogy én azt gondolom, hogy jó példa arra, hogy nem érdemes ilyen jellegű bűncselekményt sem elkövetni. A lopások tekintetében még röviden annyit, hogy itt is az jellemző, mint az összbűncselekményekben, hogy nagyjából egy kiegyensúlyozott állapot a tavalyi évhez képest, amely ugye azért egy kiugró helyzet volt, és itt tavaly szerintem többször beszéltünk arról, hogy ugye a gyermekvédelmi intézeti neveltek eléggé megnyomták a statisztikánkat egy korábbi évben elkövetett sorozatlopásban. Azért az 55-ről 26-ra visszacsökkenő lopásoknak a száma azt gondolom, hogy jelzi azt, hogy egyrészt a kollégáimnak, másrészt a hatékony együttműködésnek, és talán nem utolsó sorban annak, hogy a gyermekvédelmi intézet vezetőjével is szinte napi szintű és operatív kapcsolatot alakítottunk ki. Ezeket azért sikerült visszaszorítani, és az a 26-os szám azt gondolom visszaállt az elmúlt előző évek megszokott vonalára, és a lopásokon belül a lakásbetörések száma az a 2 darab, én azt gondolom, hogy rendben van. Azt szoktam még elmondani, amikor vármegyei főkapitány úr, rendőrfőkapitány úr ide került a megyébe, és meghatározta a feladatokat, elvárásokat számunkra, akkor azt határozta meg, hogy a rendőrkapitányságok itt a vármegyében a különböző és 7 olyan kiemelt szegmens van, amelyben mérnek bennünket. A különböző ilyen jellegű elvárásokban mindegyikben a 154 rendőrkapitányság közül a 100-ban kell lennie valamennyi rendőrkapitányságnak, és hát ezt örömmel tudom jelenteni, hogy a tavalyi évben a karcagi rendőrkapitányság minden egyes ilyen szegmensben tudta teljesíteni ezt az elvárást, és a 100 legjobb rendőrkapitányság, de azért például a rablásban, ugye mivel 100%-os felderítés van az első hely, de a bűnügyek felderítési szakaszának átlagos időtartamában is országos 7. legjobb a karcagi rendőrkapitányság, de hogy 2 elég fajsúlyos mutatót mondjak, az egyik a közterületen elkövetett kiemelt bűncselekmények, amelyet már az előbb említettem, a másik pedig a lakásbetörésnek a felderítési mutatója, ebben is az első 40-ben van a karcagi rendőrkapitányság, úgyhogy én azt gondolom, hogy büszke lehetek a kollégáimra, hogy ilyen jellegű és ilyen eredményes munkát végeztek. Röviden, nyilván az emelkedő bűncselekmény számra reagálnunk kell, és ilyen több fronton is úgymond támadást indítottunk a bűnelkövetőkkel szemben. Az egyik a tavalyi évben emelkedtek a bűnügyi őrizetbevételek száma, tehát a legsúlyosabb kényszerítő eszközt alkalmaztuk azokkal a bűnelkövetőkkel szemben, akikkel szemben nyilván a törvényi feltételek fennállnak, hiszen személyes szabadságot elvonó kényszerintézkedés csak törvényben meghatározott esetekben alkalmazható, és ebben az ügyészség, valamint a bíróság is partnerünk volt, hiszen ezeknek majdnem 80-85%-ában elrendelésre került a letartóztatás is. A másik pedig, amit itt az elmúlt héten már bizonyára tapasztalhatott mindenki, hogy ismét elég nagy létszámban és időszakban a készenléti rendőrség megerősítő erői itt vannak a rendőrkapitányság illetékességi területén, ugye mind a 12 településen, nyilvánvalóan mindenhol megjelennek, és jelen pillanatban viszonylag nagy létszámmal egyszerre egy településen végeznek igazoltató szűrő tevékenységet, és erre számítani kell a jövőben is. Én azt gondolom, hogy a törvénytisztelő állampolgárok nyugodtsággal és megelégedéssel nyugtázzák, hogy itt vannak, akinek pedig félnivalója van, az annak is lehetősége van nyilvánvalóan arra, hogy tartózkodjon az olyan jellegű cselekményektől, amelyek indokolnák az intézkedésüket. Úgyhogy én röviden ennyit szerettem volna kiegészítésként elmondani.
Nagyon köszönöm azt a segítő, támogató munkát és a mindennapi munkához való hozzáállást, a kapcsolattartást, amelyet az önkormányzat, az önkormányzatnak a különböző rendészeti feladatot ellátó szervei, a társszervek, társhatóságok és a civil szervezetek mutatnak a kollégáim irányába, és csak azt tudom mondani, hogy látjuk azokat a negatív tendenciákat, amik megjelennek, és erre reagálunk, de én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy a mindennapi kapcsolattartás, a mindennapi problémáknak a felvetése az aktuálisan történjen meg, és én biztos vagyok benne, hogy őrsparancsnok úr, illetve helyettese kellően érzékeny ezekre a helyi problémákra, és azonnal reagálnak rá, és megnyugtatásul mondom, hogy részemre is mindig továbbítják azokat az információkat, amelyek felmerülnek. Úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm, és ha esetleg bármilyen kérdés van a beszámolóval kapcsolatban, akkor megpróbálok rá válaszolni. Köszönöm szépen, polgármester úr. Köszönöm szépen a szóbeli kiegészítést. Megkérem az ügyrendi és jogi bizottság elnökét, Demeter Jánosné elnök asszonyt, hogy ismertesse bizottsága a határozatát. Köszönöm szépen a szót, tisztelt polgármester úr, képviselőtestület, kedves vendégek. Bizottságunk a város közbiztonságáról és közrendjéről, a bűnmegelőzés városi helyzetéről szóló határozati javaslatot előterjesztés szerinti formában elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek. Köszönöm. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, a szó a kérdéseké. Amennyibe kérdés nincs, kérem véleményezzük a beszámolót. Molnár Imre képviselő, készül. Köszönöm, polgármester, tisztelt képviselőtestület. Engem egy kicsit meglepett ez a pozitív eredmény, mert vannak ilyen negatív benyomásaim. Elsősorban a városban történő gyorshajtásokkal, akik gondolom, akik így nyitott szemmel járnak, azok minnyáján tapasztalják, hogy van itt egy-két ilyen fiatalember, aki szágoldozik az utcákon, ami tudom, meg beszéltünk már róla többet, hogy megfoghatatlan egy kicsit az ügy, mert nem állhatunk trafifaxsal itt egész nap a mellék utcákba. Akkor személyes érintettségem is volt egy ilyen garázdaságban, azt már elmondtam itt egy interpellációban, akkor nem volt itt törzsparancsnok úr se, de tud róla, hiszen neki jeleztem a problémát, hogy a csónakázoltó mellett lakásotthonos gyerekek már ilyen betondarabokat dobáltak a vége fele a csónakázoltóba, meg kötelet húztak ki az autók elé, akik ilyen gyorsfékezéssel tudták megakadályozni a bajt, meg kiugráltak elé, meg stb. Jeleztem őrsparancsnok úrnak, aki nagyon készségesen állt hozzá, de jelezte felém, hogy csak később tudnak kijönni, mert ugye kollega hiányban van, és az egy kollégája meg pont eseménynél volt, aki volt, és ezért szeretném azt elmondani, hogy messze menően elégedettek vagyunk, ami itt is elhangzott az eredményekkel. Nagyon elégedett vagyok a jelenlegi állománynak a munkájával, gondolom mindnyájan. De úgy érzem, hogy kevés az az állomány, aki jelenleg itt dolgozik. Pontosan az ilyen jellegű dolgokban, hogyha itt véletlen egyszerre két esemény történik, akkor már ahhoz képtelenek kijönni. Tehát én ebbe kérném a segítséget, ha mennyiben van, hogy erősítsék meg a őrsünket, mert azért azt nem szeretnénk, hogy ebből problémák keletkezzenek a későbbiek során. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tuka Antal képviselő úr, kér szót. Köszönöm a lehetőséget. Én részemről a beszámolóval kapcsolatosan annyit szeretnék megfogalmazni, hogy mind kapitányságvezető úrnak, mind ősparancsnok úrnak köszönöm a 2023. évben végzett munkáját. A beszámolóban jelenlévő és megfogalmazott adatok, gondolatok, szöveges kiegészítések, azt gondolom, hogy úgy, ahogy kapitányságvezető úr említette, igen, kiemelkedő és mindenféleképpen eredményes munkát tükröz. A hozzászólásomban én is csak annyit szeretnék javasolni vagy kérni, ami az anyagban is szerepel, hogy
ami viszont változott, és inkább a csökkenést érzékeli Kisújszállás lakossága, az a közterületen jelenlévő rendőri óráknak az összesenje, amiben, hogyha lesz változás, akkor azt köszönjük szépen. Gratulálok a elmúlt évi munkájukhoz. Köszönöm. Demeter Jánosné képviselőasszony, kér szót. Köszönöm szépen a szót. Igényesen összeállított beszámolót kaptunk a karcagi rendőrkapitányság és a kisújszállási rendőrös elmúlt évben végzett munkájáról. Adatokkal alátámasztva mutatja be városunk közbiztonsági helyzetét, a bűncselekmények számának alakulását, típusát. Rámutat arra, hogy jó néhány bűncselekmény kategóriában csökkenés következett be, a regisztrált bűncselekmények jellemzően kisebb szabálysértéseket jelentenek. Utal arra, hogy a létszámhiány ellenére sikerült tartani az elmúlt években elért eredményességi mutatókat. A beszámoló soraiból kiolvasható, a 4 kisújszállási körzeti megbízott státuszból 2 van betöltve, 2 betöltetlen. Mindezek ellenére igyekeztek feladatukat felelősségteljesen ellátni, városunk közbiztonságát biztosítani. Habár a beszámoló soraiból nem érezhető a kábítószerrel kapcsolatos probléma, olvasható, az elmúlt évben nagy vihart kavart kábítószeres ügy még nem került lezárásra, ezért nem szerepel jelen beszámolóban. Hozzám fordulók nevében azt szeretném kérni, gyermekeink érdekében folyamatos figyelmet fordítva a kábítószer forgalmazással kapcsolatos problémára 2024-ben is nyitott szemmel járjanak rendőreink, polgárőrünk, mert az sajnos jelen van városunkban. A rendőrségi beszámolóhoz kapcsolódva tartalmas beszámolót kaptunk a társszervek elmúlt évi feladatellátásáról, a polgárőrség bűnmegelőzési közbiztonsági feladatokat ellátó tevékenységéről, akik nagy szerepet vállaltak városunk közbiztonságos működtetésében, a közterületfelügyelet munkájáról, amely komoly segítséget adott a közterület rendjének biztosításában. A mezőőri szolgálat munkavégzéséről, mely jól szolgálta a mezőgazdasági területek biztonságát. A beszámolók sorai hűen tükrözik azt, hogy a családsegítő és gyermekvédelmi szolgálatokban dolgozó munkatársak óriási erőfeszítéseket tettek a hátrányos helyzetű gyermekek felzárkóztatása érdekében, a szabadidő hasznos eltöltésének biztosításában. A 2023-as évről készült beszámolók soraiból kiolvasható, a kisújszállási rendőrös dolgozói kiemelten fontosnak tartják az önkormányzattal való együttműködést, a polgárőrséggel, közterületfelügyelettel és mezőőrökkel való kapcsolattartást. Az önkormányzatunk nevében tisztelettel köszönöm meg a tájékoztatók készítését, rendvédelmi szerveink közbiztonság érdekében végzett feladatellátását, eredményes munkavégzését és elfogadásra javaslom. Köszönöm. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, kedves vendégeink, egyetértve a előttem hozzászólókkal, két nagyon fontos dolgot szeretnék még kiemelni, bár az egyik már részben elhangzott. Természetes módon köszönettel tartozunk mindenkinek, aki most egy beszámolót elkészített, de nem azért, mert elkészítette a beszámolót, hanem a tevékenységükért, és örülök, hogy azért néha-néha eszünkbe jut, hogy a rendőrségen kívül azért vannak itt társszervek, akik dolgoznak ebbe a városba, és nagyon fontos tevékenységet végeznek, nem kisebbítve természetesen a rendőrség munkáját, de a polgárőrség, közterületfelügyelők, a mezőőrök mind olyan tevékenységet végeznek, hogy ott hátul, ha valaki vesz annyi fáradtságot és megnéz, hogy még van további két beszámoló ezen kívül. A rendőrségi beszámolóval kapcsolatosan, amit szeretnék kiemelni, és ez kétségtelenül most külön nem hangzott el, de az írásos anyagban láthatjuk, hogy valóban
figyelemre méltó statisztikai adatok között azért van egy olyan, amiről feltétlen beszélnünk kell, nem azért, hogy lejjebb húzzuk ennek a beszámolónak, vagy a rendőrség tevékenységének a színvonalát, munkáját, de azért feltétlen, hogy felhívjuk a lakosság figyelmét, ezek pedig a csalás, mint bűncselekmények, amelyeknek a száma, mint látjuk, jelentősen megnövekedett. Konkrétan 22-höz képest 2023-ra 10 esetből 22 esetre, és azt gondolom, hogy 24-ben ez további emelkedő. Ez sajnos most egy olyan jelenség, amivel külön foglalkozni kell, nagyon oda kell figyelni, leginkább az időseknek, és tudom, hogy lassan eljutunk oda, hogy talán ezeknek a bűncselekményeknek a száma is stagnálni fog, hiszen a rendőrség is kellő odafigyeléssel, alapossággal fogja felderíteni ezeket a bűncselekményeket. De mindig kitalálnak valamit, olvashatjuk, hogy mindig valami újat mindig kitalálnak ezek a személyek, akik próbálják becsapni és az embereket. Itt az adathalászattól kezdve minden szóba jöhet, mindent kipróbálnak. Hát ez talán a modern világunk, a mai informatikai, számítástechnikai színvonalnak is az eredménye. Ez az egyik, hogy azért egy picit erről is beszéljünk, mondom, leginkább figyelemfelkeltő célzattal. A másik valóban a közterületi jelenlét hiánya, ami természetesen következik a létszám hiányból. Ismerjük a objektív és szubjektív okokat, hogy kisújszálláson miért van kevés rendőr, de megmondom őszintén, hogy a készenléti rendőrség megjelenése kisújszálláson számomra nem volt olyan üdvözítő, mert Kenderesen már megszoktuk, ismert okok miatt, a két várost azért nem lehet összehasonlítani, de azért kicsit félelmetes, hogy már Kisújon is itt vannak, mert hogy szükség van rájuk, tehát most nem tiltakozom ellene, jöjjenek minden nap, mert akkor biztos, hogy rend lesz, de lehet, hogy nem a készenléti rendőrséggel, hanem a rendőrös állományával kellene azt a biztonságot fenntartani, amit nagyon szeret a lakosság érezni. És ezzel kapcsolatosan szeretném elmondani, hogy egy kistérségi fórumon vendég volt főkapitány úr, és ott a polgármesterek mindenki tájékoztatta a saját településének közbiztonságáról, hát gyakorlatilag egymást is, de leginkább főkapitány urat, akit úgy gondolom, hogy nem kellett tájékoztatni, mert maximum elővette a telefonját, és akkor már mondta is azokat az adatokat, százalékokat és konkrét statisztikai adatokat, amelyek alátámasztották az ő érveit. És akkor, amikor a létszámhiányról is, hogy ezen hogyan tudunk változtatni, erről beszéltünk, akkor én elmondtam, hogy kisújszálláson működik nem is egy, hanem két ösztöndíj program, ami elsősorban a felsőfokú oktatási intézményekben tanuló kisújszállásiakat célozza, az ő tanulmányokat kívánja segíteni, de mi ezt ki tudjuk terjeszteni a rendőrségi középiskolában, vagy a tiszthelyettes képzőben járó kisújszállási fiatalokra. Tehát hajlandóak lennénk arra, és ezt szeretném felajánlani az önkormányzat nevében, hogy ezeknek a fiataloknak ösztöndíjat adunk, ösztöndíjat biztosítunk a tanulmányaik folytatása ideje alatt. Ha tudjuk, hogy mikor végeznek, akkor jobban odafigyelve a önkormányzati bérlakások bérbeadására talán egy lakással is, vagy megfelelő szolgálati lakással is tudjuk őket hazavárni. Egyetlen egy feltételünk van, és ezt kértem főkapitány úrtól, hogy az a kisújszállási fiatal, aki végezés megfelelő rangban elhagyja a tiszthelyettesi iskolát, az kisújszállásra kerüljön vissza. Mert különben nincs értelme támogatnunk, hogyha az ország bármely területére vezénylik el ezt a fiatalt. Tehát amennyiben mi erre
garanciát kapunk, bár tudom, hogy nagyon nehéz garanciát adni, mert ha itt most minden álláshely be van töltve, és nincs üres álláshely, de akkor is gondolom a karcagi kapitányságon lenne helye egy kisütszállási fiatalnak. Tehát akár ennyi rugalmasságot biztosítva, kérném azt, hogy támogassák ezt a javaslatunkat, és amennyiben látnak realitását ennek megvalósítása, az akkor üljünk le, beszéljük meg a részleteket, mi pedig az önkormányzat oldaláról, önkormányzat részéről, akkor a megfelelő támogatást és esetleges szolgálati lakást akkor biztosítani fogjuk. Főkapitány úrnak mindenféleképpen tetszett ez a felvetés, és elfogadásra javasolta ő is. Nyilván benne, vele is abban maradtunk, hogy a részletek kidolgozása még előttünk van. Most úgy gondolom, hogy a labda a rendőrség oldalán pattog, tehát kérnénk szépen erre a felvetésre, javaslatra választ, és akkor meg tudjuk oldani rövid időn belül, hiszen most végeznek a fiatalok, akármilyen középiskolában, a héten ballagás, érettségi, miskolci iskolában tovább tanulnak, akkor már oda tudunk figyelni rájuk, de konkrétan a Kálvin utcán történt, ott van egy fényképész, egy fiatal, aki kilépett a fényképezés után, az édesanyja karon ragadta, és büszkén mutogatta a polgármesternek, hogy itt van az én fiam, most végez, és rendőr szeretne lenni. Na mondom, örülök neki. Ráadásul azt a réteget képviselte, akikkel kicsit több bajunk van, mint az átlag emberekkel. Tehát én biztattam azt a fiatal embert, hogy akkor tanuljon tovább, és lehet, hogy egy ösztöndíj rendszerben mi is tudjuk támogatni majd a továbbtanulását. Köszönöm szépen, elnézést, ha hosszú voltam, csak szerettem volna minden részletet elmondani. Azt gondolom, hogy kapitányságvezető úr szeretne reagálni az elhangzottakra, megadom a szót. Köszönöm szépen. Ha megengedik mindegyikre egy pár gondolattal, ami elhangzott. A Molnár képviselő úr ugye kezdte. Először is mindenkinek szeretném megköszönni az elismerést, hiszen az mindig jól esik, és természetesen nem vagyunk abban a hitben, hogy elértük a maximumot, és nincs hová tovább fejlődni, hanem továbbra is dolgozunk azért, hogy egy még hatékonyabb és még eredményesebb közbiztonságot tudjunk mindenki közreműködésével elérni. Gyorshajtás, igen, egyrészt vannak szabályai a mérési helyek kialakításának, másrészt pedig azt konkrétan el tudom mondani, mert ismerem a fejből is a statisztikát, hogy a tavalyi évben a karcagi rendőrkapitányság 6000 eredményes méréssel szintén a megye legeredményesebb, ilyen szempontból legeredményesebb kapitánysága volt. Tehát azt az egy sebességmérő berendezést azt gondolom, hogy kellő hatékonysággal üzemeltetjük, ami rendelkezésre áll. Vannak olyan, és pont az elmúlt időszakban volt, nyilván ez már az idei évre, hát már a tavalyi évből, már azóta tavalyi év óta eltelt, ugye már lassan 4 hónap, tehát dolgozni kell tovább, és az idei évben gondolkodunk már. Az idei évben is volt olyan sebességmérő akciója, vagy fokozott ellenőrzése a rendőrségnek, amelyben kifejezetten a lakosságnak a javaslatait vártuk, hogy hol mérjünk, hol látják eredményesnek, és én biztatok mindenkit, hogy nem kell ehhez akció vagy meghirdetés, hanem hogyha vannak olyan tipikus útszakaszok, vagy vannak olyan tipikus járművek, amelyeknek ne adj Isten esetleg a rendszám is rendelkezésre áll, hiszen azért mindenki nyitott szemmel jár, vagy ugye vannak a városban is térfigyelő kamerarendszerek, amelyek szintén nagyon nagy segítséget és támogatást jelentenek a munkánkhoz, akkor azt jelezni kell, és akkor arra konkrétan oda tudunk figyelni. De mondom, hangsúlyozom, hogy azért elég nagy számban tudunk mérni, és kisújszálláson is az elmúlt 2 évben szerintem megjelentünk olyan helyeken, ahol azért igen sokan bosszankodnak amiatt, hogy bizony fizetni kellett.
Hát az intézeti neveltekkel való probléma valóban nem szűn meg, de ezért dolgozunk, ezt talán említettem is egy gondolatban. Pont a jövő héten szervezünk Szolnokon egy olyan jellegű napot, ami itt Kisújszálláson indult el. Ez a gyermekvédelmi és rendvédelmi nap. Két évvel ezelőtt itt Kisújszálláson őrsparancsnok úr az élére állt, és az új igazgatóasszonnyal, a Kis Rózával karöltve megszerveztük, és ez akkor olyan sikeresnek ítéltük meg, hogy kiterjesztettük, és most már vármegyei szinten fog megszervezésre kerülni, és számos olyan program van egyébként, amellyel próbáljuk a diákokat, egyrészt diákokat, intézeti nevelteket, de hát ugye diákokról van szó, intézeti nevelt gyerekeket egyrészt jó irányba terelni, másrészt lefoglalni, hiszen ha elfoglaltságot biztosítanak nekik, akkor kevesebb idő jut másra. És hát nem utolsó sorban pedig figyelemfelhívást eszközölni a társadalmi elvárásoknak való megfelelésre. És hát a létszámhelyzet ugye mindegyik hozzászólásban megjelent. A közterületi óraszám csökkenésnek több oka is van. Egyrészt az, hogy a rendőrség az elmúlt évben már kevesebb többletszolgálatot rendel el a kollégáknak, ennek több oka van. Alapvetően az, hogy ne legyenek teljesen túlterhelve a kollégák, hogy még a rendes munkaidőn túl még túlszolgálatot is el kell rendelni, és hát a készenléti rendőrség azért ennek lett volna hivatott, és nyilván nem Kisújszállás lesz a legfőbb, és nem is Kisújszállás az elmúlt egy hétben a legfőbb szolgálatellátási helyük, azért nyilván ismerjük a kapitányság illetékességi területét, tudjuk, polgármester úr említett is egy település, de én még azért tudnék mondani Tiszabura, Tiszabő, Kunmadaras, amely nyilván sokkal jobban igényli az ilyen jellegű, nagyobb volumenű jelenlétet, de azért itt is meg fognak jelenni. Tuka képviselő úrnak a elismerését szintén köszönjük, és hát a közterületi óraszám csökkenésre talán már egy picit adtam is választ, és nyilvánvalóan mindent megteszünk annak érdekében, hogy a jelenleg üres helyeinkre a toborzás folyamatos legyen, és ugye nem csak iskolarendszerű képzésben van már rendőr végzettségű képzés, hanem vannak ezek az úgynevezett 10 hónapos rendőrjárőr képzések, amelyek két havonta indulnak, és ezekre is folyamatos a toborzás és a beiskolázás, és majd végén visszatérek rá, hogy akkor, ha lesz ilyen jellegű lehetőség, akkor természetesen élni fogunk a lehetőséggel, és ugye őrsparancsnok úr súg itt, hogy június 1-jével jön egy körzeti megbízott, aki a kettő üres helyről az egyiket be fogja tölteni, úgyhogy azért próbálunk enyhíteni azon a létszám problémán, ami nem csak Kisújszállást egyébként, hanem az egész karcagi rendőrkapitányságot sújtja. Kábítószer bűnözés valóban a beszámolóból talán nem derül ki, de talán két évvel ezelőtt indítottunk nagyobb erővel harcot a kábítószer bűnözés ellen. Ezek, amik a statisztikába bekerülnek, azok már azok az eljárások, ugye, amelyek befejeződtek és az ügyészség vádat emelt benne. Most jelen pillanatban 5 kábítószerkereskedelem és 7 új pszichoaktív anyaggal visszaélés kereskedelmi magatartása miatt folytatunk eljárást, úgyhogy azért van ilyen jellegű is, és konkrétan Kisújszállást is, Kenderest is érintően vannak olyan intézkedések, amelyek elmúlt időszakban ezzel kapcsolatban voltak, de folyamatosan dolgozunk ebben. És hát polgármester úrnak is köszönjük szépen a támogatást és az elismerést, és hát ez az ösztöndíj támogatás és önkormányzati bérlakás program, ez nagyon jó gondolat lehet. Főkapitány úr nyilván jelezte ezt, hogy felmerült azon a fórumon, és köszönjük is, élni fogunk vele. Talán már a toborzás során, hogyha ez esetleg toborzási feltétel, nem feltételként, hanem előnyként megjeleníthető, hogy aki ilyennel gondolkodik, hogy rendvédelmi pályán folytatja és itt Kisújszállási, akkor talán ezzel is jobban tudjuk csábítani, hogy a lakhatása, illetve a tanulási időszak alatt bizonyos ösztöndíja biztosított. Arra pedig én vállalok garanciát, hogyha ide kerül a karcagi rendőrkapitányságra, azt nem tudom garantálni, mert ez nyilván sokkal magasabb fórumon dől el, hogy adott esetben mely rendőri szervhez kerülnek be a végzett fiatalok szolgálatbeállításra, de a karcagi kapitányság most
talán egy olyan preferált kapitányság országos szinten, hogy a beiskolázott kollégákat ígéret szerint itt is tudjuk foglalkoztatni, és ha kisújszállási van, akkor függetlenül attól, hogy milyen státuszon tudom elhelyezni, az a kisújszállási rendőrös állományában fog szolgálatot ellátni a jövőben, akkor meg pláne, hogyha ebbe a programba be tudjuk vonni az ösztöndíj, illetve a szolgálati lakás programba. Úgyhogy köszönöm szépen, próbálunk mindent megtenni, minden segítség jól jön, és ezeket nagy tisztelettel köszönjük és elfogadjuk. És még az online, illetve a csalások vonatkozásában talán annyit, hogy van a rendőrfőkapitányságnak egy tájékoztató hírlevele, amelyet talán a legutolsó járási közbiztonsági egyeztető fórumon a tavalyi évben fel is hoztam, és kértem, hogy minden olyan szervezet, önkormányzat, vagy aki részt vett a fórumon, adjon olyan elérhetőséget, amire ezt meg tudjuk küldeni, és ha ide eljut, nem tudom, eljut esetleg ez az elbír hírlevél. Köszönöm szépen. Ebben elég sokat foglalkoznak a kollégák az ilyen jellegű, akár a sima csalás, akár az online térben elkövetett csalásnak az elkövetési magatartásaival. Én akkor azt kérem, hogy ez az önök fórumain és lehetőségeikhez mérten minél nagyobb és minél szélesebb körben próbáljon eljutni a lakossághoz. De természetesen mi is próbálunk a bűnmegelőzési és ehhez kapcsolódóan a baleset megelőzési előadásainkon is minél többet foglalkozni ezzel a dologgal, hiszen szerintem abban egyetérthetünk, hogy az a legjobb, amikor megelőzünk egy jogsértés elkövetését, és nem kell utána menni. Úgyhogy köszönöm szépen, ennyivel szerettem volna. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestet, amennyiben további hozzászólás igény nincs, kérem szépen, hogy a beszámolókat egy igen gomb megnyomásával vegyük tudomásul. Köszönöm, megállapítom, hogy 9 igen szavazattal hoztuk meg egyhangú döntésünket, mivel Tatár Zoltán alpolgármester úr a beszámolók tárgyalása közben megérkezett. Üdvözlők alpolgármester urat! Javaslom, hogy szünet előtt még egy beszámolót tárgyaljunk meg, mely a Közbiztonsági Szakmai Egyeztető Fórum 2024 első negyedévi munkájáról szól. Előterjesztő dr. Pénzes Tíme a jegyző távollétében, dr. Szél András a jegyző úr, meghívott Váradi Miklós rendőr alezredes, kisújszállási rendőrös parancsnoka, és dr. Malatinszky András a kisújszállási nagykun polgárőr egyesület elnöke. A beszámolót véleményezt az ügyrendi és jogi bizottság. Kérdezem a beszámoló készítőit, hogy kívánnak-e a szóbeli kiegészítés lehetőségével élni. Amennyiben nem, kérem, hogy hallgassuk meg az ügyrendi-jogi bizottság határozatát. Demeter Jánosné elnök asszony a szó. Köszönöm szépen. Bizottságunk a Közbiztonsági Szakmai Egyeztető Fórum 2024 első negyedéves munkájáról szóló határozati javaslatot előterjesztés szerinti formában elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek. Köszönöm. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, várjuk a kérdéseket. Amennyiben kérdés nincs, kérem, véleményezzük a beszámolót. Molnár Imre képviselő úr készül. Köszönöm szépen, polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, csak egy gondolattal folytatnám, mivel hasonló, ugye követi az előző beszámolót. Itt leírja hősparancsnok úr, hogy egyre nagyobb problémát okoz a lakás otthonban élő fiatalok által elkövetett egyenlőre kisebb súlyú cselekményekre történő reagálás. Ez ugye nekik egyre nagyobb feladat, tehát végülis azzal kapcsolatosan, amit az előbb elkezdtem mondani. Azért hagyd mondjak már egy kis pozitívumot is ezzel kapcsolatban, és ezért lenne jó a picit nagyobb jelenlét, ha lesz rá ugye állomány, mert mikor a Garázda Társaság ugye szóbeli kérésre semmi reakció, hanem inkább visszaanyáztak meg stb. Ott bennünket, akik rájuk szóltunk.
Viszont így pedagógusként mondom, még bepróbálom, mikor megemlítette ennek, hogy na mindjárt jön a rendőrség, amit tudtam, hogy nem jön, csak esetleg később, mert nincs rá kapacitás, akkor rögtön elszaladtak. Tehát mindenki. Tehát ezek szerint a magától a rendőrségtől tartanak. Tehát ez egy jó, ezt így pozitívumként akartam felhozni, csak ugye ahhoz az kell, hogy tényleg arra is tudjanak jönni, hogy legyen megfelelő állomány, de tartanak a rendőrségtől, mert azonnal szedték a sátorfájukat és elszaladtak, előtte pedig fél óráig próbáltunk őket a jobbra serkenteni, de ez nem sikerült. Köszönöm szépen. Köszönöm. Demeter Jánosnak, képviselőasszonynak adom meg a szót. Köszönöm szépen. A Közbiztonsági Fórum első negyedéves munkájáról szóló beszámolók sorai tájékoztatást adnak a városunkban működő rendvédelmi szervek első negyedében végzett munkájáról, az elkövetett bűncselekményekről, a szabálysértésekről, a megtett intézkedésekről, melyekből jól látható, elsősorban kisebb szabálysértéseket, bűncselekményeket takarnak. A beszámolók sorai jól tükrözik, egyre nagyobb problémát jelent a lakásotthonos fiatalok által elkövetett bűncselekmények magas száma, egyre nagyobb leterheltséget jelentenek rendvédelmi szerveink számára. Ők követik el a bolti lopások jelentős részét, ők azok, akik megengedhetik maguknak, hogy szétverik otthonuk berendezéseit, akik tetlegességgel fordulnak nevelőik felé. Teszik ezt annak ellenére, hogy az előterjesztés mellékleteként kapott Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság beszámolója hűen tükrözi az ott dolgozók lelkismeretes munkáját, az általuk biztosított mozgalmas mindennapokat. Akik a jelentős létszámhiány ellenére mindent megtesznek annak érdekében, hogy az otthonokban élő fiatalok jól érezzék magukat. Köszönjük munkájukat, köszönjük rendvédelmi szerveink első negyedében tanúsított lelkiismeretes munkavégzését. Elfogadásra javaslom. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtestület, amennyiben további hozzászólásra nincs igény, kérem, hogy fogadjuk el a Közbiztonsági Szakmai Egyeztető Fórum 2024 első negyedéves munkájáról szóló határozati javaslatot. Kérem, szavazzunk! Köszönöm, megállapítom, hogy 9 igen szavazattal egyhangú döntést hoztunk. Tisztelt képviselőtestület, elnézést kérek a meghívott vendégeinktől, de másfél óra után köteles vagyok szünetet elrendelni. Munkánkat 15 perc szünet után folytatjuk.